Mi vagyunk a király emberei. Egy amerikai maffia család, akinek tagjai a messzi Moldáviából küzdötték fel magukat kegyetlen harcokban, míg végül meghódították Los Santost. A történet egészen 1990-ig nyúlik vissza. Egy átlagos srácból a kegyetlen valóság, a kormány elnyomása, az alacsony fizetések, egy szóval az ellehetetlenítés maffia vezért teremtett. Hatalmas tudásra tett szert, mellyel embereket manipulált, majd vezérré lett, és hatalmas alvilági rendszert alkotott. Victors az utcán kezdte fiatalon, egy banda élére állt, de kezdetben csak múlatták az időt, és ábrándoztak a nagy jövőről. Próbálkozásaik, hogy tisztességes munkával csináljanak pénzt, sorra kudarcba fulladtak. A tanulás és a becsület nem vezettek sehova. De egymásra mindig számíthattak, pénzt akartak, amit sajnos nem adnak könnyen. Megkezdődtek a szervezett leütéses rablások, gazdag és befolyásos emberek zsarolása. Innen már nem volt megállás. Fenyegetések, uzsora, védelmi pénzek. Végül a drog- és fegyverkereskedelemmel egyenes úton érkeztek a pokol legmélyebb bugyraiba. Mindent megszereztek. Victors és szervezetének keze már mindenhová elér Los Santosban. Alvezérei egytől egyig vértestvérei. Bijou, Natasha, Betty, Lesti, Papi, Bajusz, Kyle és Karesz. Veszett egy banda. Veszélyesek, rafináltak, kegyetlenek. De Victors sosem felejtette el, kiknek köszönheti hatalmát. Az utcán szerzett családja számára szent. Elismeri embereit, akik úgy tisztelik őt, akár egy királyt. Közöttük csak a megbecsülés számít. Ettől olyan erős ez a maffia. Ez a szervezet a legveszélyesebb egész Los Santosban. Azt mondják, aki keresztezi az útjukat, élve gyújtják fel. Mesélnek olykor tüzekről a városban, melyek a Kingsman útját jelzik. Ha valaki nagyobbnak hiszi magát náluk, végül lángra kap. Kingsman. Egy maffia mind felett. Mögöttem 2 ajtót látsz idegen. A jobb oldali egy lehetőséghez vezet. Talán meghallgatnak, és végül fényűző életet élhetsz. Ha a bal oldalit választod, azt is felejtsd el, hogy valaha találkoztunk. A döntés a tiéd, de egy tanácsot még kapsz tőlem. Ne szállj szembe velük. Ők a szél, ami a lángot irányítja. Erre mindig emlékezz. So, you finally decided to show your face. Mottójuk az, akárhogy is szúr itt a Kingsman az úr. Kingsman az úr, mert szívünkben örökké benne éltek. Kingsman az úr, mert szemünkben ti mindig csak feljebb léptek. Kingsman az úr, mert bármit is tettünk, az mindig lángolt. Kingsman az úr, mert minket az összes bűn összeláncolt.